tisztelt közönség, kedves érdeklődők, sok szeretettel köszöntök mindenkit a második nagy multiplier eventünkön, ahol az innovatív gyakorlatok a megújuló energiák területén a vidéki munkahely teremtés előremozdítása című projektünkről szeretnék, illetve annak eredményeiről, időszaki eredményeiről szeretnénk tájékoztatást adni önöknek. Ugye körülbelül egy fél évvel ezelőtt találkoztunk, amikor a projekt még egy előző fázisában volt. Néhány összefoglaló gondolatot szeretnék mondani magáról a projektről. Ugye említettük azt, hogy a megújuló energiák fontossága a vidéki térségben nagyon kiemelkedő. Ugye nem csak a környezeti szempontból, de társadalmi-gazdasági szempontból is, hiszen új munkahelyet teremt előre, a vidék felzárkóztatásában előre mutató jeleket mutat, illetve emellett az Európai Unió célkitűzései között is szerepel az, hogy a energiáknak a 20%-a, energiafelhasználás 20%-a megújuló energiából származzon. De tudjuk azt, hogy a megújuló energiáknak nagyon fontos szerepe van a vidéki térségekben. Na most erre vonatkozóan a projekt több kérdésre is választ ad, például arra, hogy hogyan állítható megújuló energia a vidékfejlesztés szolgálatába, helyi vállalkozások hogyan tudnak bekapcsolódni, illetve nem csak a vállalkozások, hanem a helyi felsőoktatási intézmények, kutatóintézmények, dolgozói, hallgatói milyen módon tudnak részesülni ennek az előnyeiből, megújuló energiák előnyeiből. Ezeket a kérdéseket vetettük fel a projekt előtt, ugye egy 14-től 17-ig történő projektről, tehát egy 3 éves projektről van szó. 3 ország, Spanyolország, Magyarország és Románia részvételével, amelyben egy-egy egyetem és egy-egy gazdasági vállalkozás vesz részt a projektben. A projekt tevékenység ugye egy része már lezárult, más része pedig vagy folyamatban van, vagy pedig a jövőben a projekt hátralévő részében fog megtörténni. Ugye egyrészt előzetes tanulmányokat, elemzéseket készítettünk a térségben a vidéki munkaerő, megújuló energiához kapcsolódó munkaerő igényekről, az oktatáshoz kapcsolódóan az elsajátítandó kompetenciákat, hiánykompetenciákat mértük fel, és ezekre vonatkozóan elkészült egy nemzetközi elemzés, ugye 3 ország összehasonlításával, majd pedig kifejlesztettünk olyan tananyagokat, elektronikus tananyagokat, amelyek ezeket a hiánykompetenciákat pótolják. Így egy online angol kurzus, egy online megújuló energia kurzus vidéki területeken, illetve 4 speciális területen, a vízenergia, a szélenergia, a fotovoltaikus energia, illetve a biomassa energia területén történtek kurzusok, vagy zajlottak elektronikus kurzusok. Minden országból 10-10 hallgató vett részt benne, akik saját esettanulmányt készítettek. Ezeknek a hallgatóknak, ezek közül a hallgatók közül választottuk ki a legjobb 4-et, aki a jövőben, a projekt hátralévő részében kvázi szakdolgozatot fog készíteni szakmai gyakorlat keretében, 2 Magyarországon, 1-1 magyar hallgató pedig Spanyolországon, illetve Romániában fog bemutatkozásra kerülni. A projekt emellett tartalmaz olyan elemeket is, mint a diszemináció, tehát a projekt eredményeinek nyilvánossá tétele, ezt különböző rendezvényeken, szemináriumokon mutatjuk be, emellett tartalmaz olyat, hogy munkaerőpiaci technikákat fejlesztünk ki a hallgatók számára, hogy munkaerőpiacra bekerülési technikákat, tehát álláskeresési technikákat vidéki területeken, tehát egy nagyon sokrétű tevékenység sorozatra kerül sor. És mielőtt befejezném a prezentációt, elmondanám, hogy milyen projekt elemeink vannak. Ugye említettem azt, hogy elkészült egy tanulmánykötet, magyar, spanyol és Románia esettanulmányait foglalja össze, illetve az ottani kutatásoknak az eredményeit foglalja össze. Ez jelent meg ugye egy közel 200 oldalas kötetben, ahol egy-egy saját országos esettanulmány, illetve egy-egy összehasonlító esettanulmány került összefoglalásba ebben. Illetve ugye említettem a kurzusunkat, ennek a kurzusnak a eredményei láthatók ugye a 3. képen, azok a bizonyítványok, amelyeket a hallgatók a kurzus elvégzésével kaptak. Ezek ugye különböző kreditértékű nyílt kurzusok voltak, amin részt vehettek, tehát lényegében a saját tanulmányaikba fogadtuk be ezeket az ismereteket, és ugye
ugye említettem a projekt disszeminációját, ami szintén nagyon fontos, évente 4 newslettert, évente 4 hírlevelet jelentettünk meg, amelyben a projekt legfontosabb híreit foglaljuk össze. Emellett havonta virtuálisan is találkozunk Skype meetingek kapcsán, illetve nagyon fontos kiemelni ugye a évente többször is történő projekt találkozókat. Röviden ezek lettek volna azok a legfontosabb elemek, amelyeket szerettem volna önöknek mutatni. Amennyiben további információra van szükség, a projekt honlapon kaphatnak róla híreket, illetve nagyon köszönöm.